A Táncszínház 10 éves fennállását ünnepli. A társulat különlegessége amellett, hogy felnőtt előadásaik vannak, szívesen foglalkoznak gyerekműsorokkal is. A színpadon a legismertebb meséket elevenítették már meg, mint például a Piroska és a Farkas, Jancsi és Juliska, a Rendíthetetlen ólomkatona, Makón pedig a Pöttöm Panna és a Csipke Rózsika után a Szépség és a Szörnyetek című mesét játszották el a tánc nyelvén. A Vésgé Táncszínház nagyon fontosnak tartja ezt a missziót, ahol klasszikus zenével, hagyományos mesét, természetesen megfelelő jelmezekkel, díszletekkel és már a jelenlegi ifjaknak, mostani generációnak megfelelő látvánnyal fűszerezve mutasson be, hiszen azt gondoljuk, hogy csak így tudja az alkotó a kultúra felvenni a versenyt ezzel a digitális világgal. A Hagymaház színpadán a már jól ismert mese főszereplői mellett természetesen az ikonikus alakok sem maradhattak el, mint például Lumière a gyertyatartó és Tiktak úr. Érdekesség volt még, hogy a társulat egy különleges fénytechnikával dolgozik, melynek segítségével folyamatosan változtatták a helyszíneket. Van a hátulról egy különleges kétdimenziós megvilágítás, tehát a vászon mögött megjelenik gyakorlatilag egy másik látvány, hiszen ott megvilágítunk, mint egy hologramként egy másik jelenetet, majd elővetítünk egy képet, és ezt így körbe tudjuk járni ezt a színpadot, tehát kicsit olyan az egész, mint hogyha bemennél valóban, majd kijössz, de a kintről újra bekerülsz, tehát folyamatosan forognak, ezt mindig el is mondják a pedagógusok és a megrendelők és a művészeti szervezők, hogy ez valami hihetetlen érdekes, hogy egy színpadon ennyi dimenziót lehet teremteni. A közel egy órás táncmese természetesen happy enddel zárult, a Szörnyetekből Daliás herceg lett, a tárgyak pedig emberré változtak. Ne feledjétek hát, a belső szépség minden külsőségnél nagyobb, és többet ér az összes kincsnél. A gyerekeknek szóló előadások tovább folytatódnak a Hagymaházban, az Operencia bérlet keretében december 3-án kedden és 5-én csütörtökön 10 órától a Télapó karácsonyi Rinszarvasa című zenés mesejátékot láthatják majd az érdeklődők.